Mondom a problémát. Kávé? Üres. Ha nem találkoztunk még, én Szántó Péter vagyok, és a csatornám életében először napi vlogolok, ugyanis megjelenik pár héten belül egy könyvem a HVG kiadásában, ahol énmárka, hatékonyságnövelés, lifehackekről lesz szó, és mindegyik fejezetről csak egy napi vlogot, a mai a félelemről és a megbánásról fog szólni. Mindegyik vlogot amúgy egy idézettel kezdem el. Minden, amire vágysz, azon az oldalon van, amitől a félelem elválaszt. A legtöbb megbánás a félelem miatti nem cselekvésből adódik. Érdekes, nem? Ilyenekről fog szólni a mai vlog. Jöjjön az intro, kezdjük el! Probléma megvan. Kávé megvan, most már indulhat a nap, indulhat a vlog. Kezdjük egy elgondolkodtató kérdéssel, hogy belegondoltál már abba, hogy rengeteg minden van az életben, amit természetesnek veszünk és elfogadjuk, pedig nem lenne muszáj. Nyugodtan meg lehet kérdőjelezni a magától értetődő dolgokat, amik a társadalmi berendezkedődés miatt egyszerűen úgy van a fejünkben, hogy az úgy van és kész. A legtöbb ilyen felvetés külső nyomásból vagy félelemből származik. Nekem többször mondták például egyetemen, hogy egy tárgyat nem vehetek fel, aztán milyen érdekes, hogy valahogy meg tudtam oldani, mert nem fogadtam el, hogy azt mondták nekem. Hogy amikor a legutóbbi startupomat indítottam, és van egy sikeres vállalkozó, akitől tanácsot kértem, ő konkrétan elmondta, hogy ez egy olyan ötlet, amihez több milliárd forintra lenne szükség. Aztán mégis el tudtam indulni nullával, majd pár százezer, pár millió forinttal, és 5-6 év alatt eljutottam oda, hogy milliárdosra értékelték a céget. Nem kell elfogadni azt, amit amúgy mondanak, hogy úgy van. Meg lehet kérdőjelezni. A jó hír az, hogy csak egy kis gondolkodást igényel, és át lehet formálni ezeket a berögződéseket, és meg lehet változtatni a gondolatainkat, és ezáltal a külső körülményeket is. Na jó, lehet, hogy elég sok gondolkodásba telik, de egy biztos, hogy megéri. Szirike kapott egy plüssjátékot, egy Pikachut, imádja. A lehetőségek csodás és félelmetes világa. A sztorikat már útközben gondoltam elmesélni, viszont Siri most kapott itt a Bluebirdbe ugye ezt a játékot, amit az előbb mutattam, úgyhogy hagyom, hogy egy kicsit játszon. De elmesélem az első sztorit, ami egy filmből van, a Mi a csodát tudunk a világról. Belinkelem, hogyha nem láttad, akkor nagyon ajánlom, hogy nézd meg. Egy érdekes ilyen kvantumfizika és ilyesmi törvényekről szóló film. Jött egy kutya! Elnézést az intermezzóért. Szóval van benne egy jelenet ebben a filmben, ahol a professzor, aki kvázi átvezet az egész filmen, egy rajzolt világban van, konkrétan így, mintha az űrbe repülne, és odaérkezik a kétdimenziós lények világához. És milyen a kétdimenziós lények világa? Hát nyilván előre-hátra, balra-jobbra tudnak menni, és hát vannak tiltott szavaik, a fel és le. Hiszen a kétdimenziós világban ilyenekről nem beszélhetünk, ezt nem értelmezzük, ezek úristen milyen szitokszók, hát nem is képzelhetjük el egyáltalán, ne is gondoljunk bele, hogy bármilyen megtörténhet a mi életünkben, de ahogy a kétdimenziós világ felett lebeg a professzor, elkezd beszélni egy ilyen kis körnek, egy pöttynek, hogy hello, és nem érti, hiszen nem látja, hogy most hol van, merre van. Most oda, Siri. Yeah. És először megijed a köröcske, befut a lakásába, bebújik a fürdőszobába, azt hiszem, és szépen lassan áttöri az agyát, hogy lehet, hogy a mégis létezhet, csak valamiért nem engedték, hogy gondolkozzon benne, és egy nagyon biztatóan, kedvesen a professzor azt mondja, hogy hát ezt én nem tudom neked elmagyarázni, csak meg tudom mutatni. Mint ahogy Morpheus odaadja Neónak a piros és a kék pirulát. All I'm offering is the truth, nothing more.
Na és akkor belemegy a kis kör, és kiemeli a professzor, és egy gömb válik belőle, és teljesen kész van, meg van lepődve, hogy úristen, ilyen is lehetés ő eddig ebben, nem mert belegondolni. Mi a tanulság? Igazából egy kérdésem van feléd. Mi a te kétdimenziós félelmed? Következő sztorit most már tényleg elindulva fogom elmesélni, meg hát nézzétek. Meg hát megmutatom, hogy mit csinált Siri. Így, hát miért? Mit csinálta? Mit csinált a kutya? Na, sikerült elindulni. A következő sztori az akköré a gondolat köré épül, hogy ez nem nekem való? Vagy mégis, amikor ez a belső hang hezitál bennünk. Nekem életemben egyszer volt eddig egy tipikus 9-től 5-ig tartó klasszikus állásom, és az azért volt, mert pont az egyik mentorom javasolta, hogy mi lenne, hogyha kipróbálnám magam így, és a lehetőség az zseniális volt ugyanis, őt, mint a cég vezetőjét tudtam shadowingolni. Szóval shadowingoltam, belevágtam, és nagyon-nagyon jól tettem. Mindezt mondom úgy, hogy rengeteget hibáztam. Nagyon sokféle feladatot kaptam, nyilván azokat, amit mondjuk ő kellett volna, hogy felügyeljen, vagy elvégezzen, és ugye kiszervezte nekem, és így tényleg felelősségteljes dolgokról tudtam tanulni. Na most volt például, hogy költözött az iroda, és hát rossz időpontra hívtam a költöztetőket. Volt, hogy egy prezentációt kellett csinálni, és én teljesen úgy gondoltam, hogy egy ilyen storytellinges dolog legyen, amikor pedig egy nagyon számalapú statisztika, ilyesmiket kellett volna összerakni, és így last minute kellett az egészen változtatni. De amit megcsináltam, az pont az, mint a Krisz szakás sztori, amit az előző vlogban elmondtam. Nem fogom elmondani, viszont ha ide kattintasz, akkor megnézheted. Bementem nagyon sok meetingre, és jegyzeteltem, pont azért, hogy így egy tanuljak is, meg egy nélkülözhetetlen része legyek egy idő után a szervezetnek. Futás, gyere! Igen. Még egy dologra jó volt, hogy megtanultam, hogy igazából nincs különbség akközött, hogy alkalmazottak vagy vállalkozóak vagyunk. Az a kérdés, hogy mennyire vagyunk vállalkozók kedvűek, mennyire tudunk tulajdonosi szemlélettel gondolkozni. Ugyanis valamikor mindig valakinek az alkalmazottja vagyunk. Nekem például, amikor egy startupos mentalitással gondolkozom, akkor az ügyfeleim vagy a befektetőim kvázi a főnökeim, nyilván nem klasszikus értelemben, de mindig függünk és felelünk valaki iránt, úgyhogy senkinek ne legyen a fejébe olyan, hogy soha, hogy elérhetjük azt, hogy soha senkitől nem függünk, hogyha már olyan anyagi függetlenségünk van és passzív jövedelemforrásunk, akkor is kvázi a befektetéseinktől függünk, valahol ők a főnökeink. Nyilván az egy kényelmesebb dolog, mint amikor 9-5-ig be kell járni valahol, de hogy ez sokkal inkább a mindset, és pont a mai vlognak a témája alapján az, hogy mennyire tudjuk az adott helyzetből kihozni a maximumot és a lehetőséget látni. Pontosan az, hogy nincs mit vesztenünk. Ez is a következő sztori, hogy nem szabad mindig parázni és így leélni az életünket. Mark Twainhez köthető az az idézet, hogy már öreg ember vagyok, és rengeteget aggódtam és paráztam az életemben, de a legtöbbjüknek az oka csak a fejemben létezett. Nincs mit veszünk, és nem szabad így hozzáállni. Egyszerűen nem szabad, és hogyha beüt a krak, akkor bízzunk magunkba, és legyen egy olyan önbizalmunk, hogy jó irányba fogunk tudni cselekedni, és látjuk azt, hogy mit kell tennünk, ha hibázunk, akkor pedig korrigálunk, és ne hagyjuk magunknak, hogy a lebeszélő bizottság, akik nagyon tudják a tutit, és az ingyen semmit nem érő tanácsokat osztogatják, lebeszéljenek minket, hogy ezt nem, ez nem fog menni, ezt nem szabad, és lebeszélnek róla, hanem merjük bevállalni a dolgokat. Álljunk hozzá úgy, hogy a pohár mindig félig tele van, hogy a lehetőséget lássuk. Sőt, hogyha már itt tartunk, akkor nem hogy félig tele van, hanem teljesen tele van, hiszen félig víz, a másik része meg tele van levegővel. Úgy látszik, hogy a lifehack-ek mindig itthonra maradnak. Kezdjük is az elsővel.
táncolj a félelmeiddel. Van egy könyv, amiben olvastam, nem is tudom már, hogy melyikben, egy olyan gondolatot, hogy a félelmeink olyanok, mint egy táncpartner, illetve olyanná is válhatnak, ugyanis ahogyha mondjuk képzeld el, hogy megfogja valaki a kezedet, és rángat. És te próbálsz ellenállni, hogy ne rángassanak el, de mégis az erőszak ellenére is össze-vissza vagy rángatva. Na most ehhez képest, hogyha nem állunk ellen, hanem ahogy rángatnak, mi elmegyünk vele, és vissza, és ha már megfogjuk a kezét, és átforgatjuk, akkor elkezdünk táncolni vele. Vagy hogyha mondjuk foglalkozol harcművészetekkel. Én például tanultam egy pár évig Wing Chun Kung Fu-t, nem a legbrutálisabb kombat sport a világon, viszont ami nagyon tetszett benne, hogy nem vagyok egy ilyen 2 méter 10 magas, 200 kilós szín izomcsávó, hogy a másiknak az energiáját kell felhasználni. Tehát amikor mondjuk valaki meg akarna ütni, akkor úgy térek ki előle, hogy az ő energiáját használom fel, hogy mondjuk a földre kényszerítsem, vagy ellökjem magamtól. És ugyanígy érdemes a félelemhez hozzáállni, hogy ahelyett, hogy félnénk tőle, ugye félünk a félelemtől, ahelyett elkezdünk táncolni vele, és amerre rángat, elkezdjük irányítani, forgatni, és már is a kontrollunk alá helyezzük az egész helyzetet. Valahogy így érdemes szerintem a félelemhez hozzáállni. Mert itt nincs win-win szituáció. Vagy a félelem vezérel, vagy felveszed a ritmust. Ahogy régen a veszélyérzetünk, ez a félelemérzetünk pontosan azért volt, hogy elhárítsunk valami hirtelen vagy nem várt eseményt. Igen, régen a szorongás és a félelem volt az, ami egy veszélyhelyzetre felhívta a figyelmünket, de már régóta nem vagyunk barlanglakók. Kijöttünk onnan, úgyhogy sokkal inkább érdemes átgondolnunk, hogy mit csinálnunk, használni az agyunkat, és erre van egy nagyon jó stratégia, 3 lépésből áll. Az első, hogy írd le azt az óriási félelmed, ami van. A második, hogy gondold át, hogy mi mindent tehetsz meg azért, hogy az ne következzen be. És hogy ezt átgondolod, a legtöbb esetben rá fogsz jönni, hogy nem is annyira para a helyzet, valamint rengeteg mindent tudsz megcsinálni annak az érdekében, hogy ezt elkerüld. A harmadik pedig, hogy írd azt is le, hogy annak a nagyon valószínűtlen előfordulásnak az esélyében, bekövetkeztében, hogy mégis ez a bal szerencse megtörténik, akkor mi minden áll rendelkezésedre, amit meg tudsz tenni, hogy kimásszál a gödörből. És még valami. Legközelebb, hogyha rágódsz valamin és úgy érzed, hogy Úristen, összeesküdött ellened a világ, gondolj bele, hogy az univerzumban mi milyen egy apró, kicsi kis lény vagyunk, nem csak mi, mint emberek, de a Föld vagy akár a naprendszerünk, és azon belül az időben, ez akármennyire is szorongással és rossz érzéssel tölt el, hogy annyira jelentéktelenek vagyunk, használjuk ezt fel egy pozitív dologra, hogy éppen emiatt tudhatjuk, hogy szinte semmit nincs vesztenünk, és nyugodtan próbálkozhatunk, hiszen semmi sem olyan para, mint amilyennek hisszük. Ami jön, az jön, ne gondold túl. Ilyen egyszerű. És már is kisebbnek tűnnek a problémáink. A vlognak a végéhez értünk, holnap a hozzáállásunk megváltoztatásáról lesz szó, hogyha még itt vagy és végignézted, köszönöm szépen, ha most találkoztunk először, nyomja feliratkozás gombra, valamint a csengőt is nyomd be, a like gombot is, főleg, hogy alatta a leírásban találod a könyvnek a linkjét, ahol előrendelhető, már be lehet iratkozni az online képzéseimre is, valamint menj át Instagramra, ott napi szinten valamilyen tartalmat felteszek a könyvemmel kapcsolatban. Köszönöm szépen, hogy megnézted, remélem holnap találkozunk, én élvezem ezt a napi blogolós feelinget. Szia, sziasztok!